Üdvözlünk, kedves meditáló! Ez a meditáció neked készült. Ha van valamilyen elakadásod, problémád, megoldandó ügyed, netán már régóta tart, és nem jutsz 5-ről a 6-ra. Vagy mostanában jött egy feladat, akkor ez a meditáció segíteni fog. Fogadjátok szeretettel, Beától és Boritól. Kezdjük is! Az angyalok már nagyon várják, hogy segíthessenek. Helyezd magad kényelembe, hunyd le a szemed, és vegyél pár mély lélegzetet. Érzed, ahogy a mellkasod emelkedik, ahogy minden kilégzéssel egyre könnyebb és könnyebb leszel. Most képzelj magad elé egy fénygömböt, amibe beleférsz. Lépj bele, és nézz szét. Nézd meg, hogy milyen színeket látsz. Érzed, ahogy áramlik beléd a nyugalom. Itt teljesen biztonságban érzed magad. A gömbben több mindent találsz, mindent, amire most szükséged van. Foglalj helyet, és kezdődhet is az utazás. A gömb felemelkedik, egyre magasabban száll, és te biztonságban érzed magad. Teljesen természetesnek veszed a repülést. Hamarosan átkeltek a felhőkön, bármerre nézzel, a gyönyörű kékeget látod. A nap vidáman, szikrázóan süt. Egy kicsit elidőzöl itt, és megfürdesz a nap feltöltő energiájában. Amikor úgy érzed, hogy tovább kell menned, akkor jelzz el a gömbödnek, és már mentek is tovább. Ahogy haladtok, egyre sötétebb lesz. Kirajzolódnak előtted a csillagok, a bolygók, gyermeki érdeklődéssel nézel szét. Itt is elidőzöl egy kicsit, és próbálod beazonosítani, amiket ismersz, és hálát is adsz, hogy mindezt ilyen közelről láthatod. Miután kinézgelődted magad, indultok tovább a gömböddel. Galaxisokon áthaladtok. Próbálod felfogni, hogy mennyi minden van még, amiket még nem ismersz. A sötétség egyre csökken. Elérsz egy olyan térbe, ahol csak világosságot látsz. Minden fehér körülötted. A gömb elkezd lassulni, majd megáll. Kiszállsz belőle. Valaki már vár rád, aki nem más, mint Mihály arkangyal. Kardjával levág rólad minden olyan energiát, amire már nincs szükséged. Érezd, ahogy megkönnyebbülsz. Ahogy készen van, megfogja a kezed, és elvezet egy ajtóhoz. Jelzi, hogy nyisd ki, és lépj be rajta.
Kinyitod, és belépsz. Ő is jön a hátad mögött. Nem hagy magadra. Itt még nagyon nagy a fényesség, még nagyobb, tiszta fehér fény, ahogy haladtok előre, még fényesebb lesz, és kezdenek kirajzolódni a térben az angyalok. Egyre többen és többen vannak, és vidáman integetnek neked. Egyszer csak elértek a forráshoz, az egyhez, a mennyei atyához. Ki miben hisz? Rád mosolyog, már nagyon fáradt. Feloldódsz, és elmondod neki, hogy miért jöttél. Elmondod, hogy mi bánt, mit nem tudsz megoldani, és mitől félsz. Mi az álmod, és mit szeretnél elérni. Erre most hagyok egy kis időt, hogy el tud mesélni, és el tud mondani. Ha készen vagy, add át a dolgoddal kapcsolatos összes aggodalmaidat, szorongásaidat, félelmeidet, türelmetlenségedet. Képzeld, hogy ezek kis csomagok, és úgy nyújtsd át. Majd add át magát, az álmodat, vágyadat, feladatodat, problémádat. Mennyei atyánk átvesz mindent, amit adtál neki. Látod, hogy már kezd is átalakulni minden csomagod fénnyé. Látod, hogy az ügy megoldása már el is kezdődött. Majd így szól. Bízz és higgy bennem. Érted vagyok, és érted van minden, és mindenki. Minden segítséget megkapsz, csak kérned kell. Hited itt és most töltődik. Megnyílt egy csatorna, amin keresztül áramlik beléd a rendíthetetlen hit és a szeretet. Mély hálát és szeretetet érzel. Megköszönsz mindent, és ezzel egy időben érzel egy nagyon finom ölelést, ami teljes nyugalommal tölt el, és tudod, hogy most már minden rendben van. Elbúcsúzol, és elindulsz visszafelé. Az angyalok vidáman integetnek nektek, te is visszaintegetel nekik. Hamarosan meglátod az ajtót és Mihály arkangyalt, aki már vár rád. Együtt léptek ki az ajtón, elkísér a rád várakozó gömböthöz, amit most sokkal szebbnek, sokkal fényesebbnek látsz. Mihály arkangyal is elbúcsúzik, de még előtte finoman rád terít egy védő, óvó, acélkék finom palástot.
megköszönöd és beszállsz a gömbbe. Elhelyezkedsz kényelmesen, majd érzel valamit, ami eddig nem volt rajtad. Egy nyaklánc csiklandozza a nyakadat. Megérinted a rajta lévő medált, és érzed az isteni jelenlétet. Hiszen tudod, hogy ott kaptad, hogy mindig jusson eszedbe ez az út, amikor meginoknál. A hála érzése tölt el, becsukod a szemed, és csak élvezed az utazást visszafelé. Egyszer csak arra leszel figyelmes, hogy megálltatok. Kinyitod a szemed, és látod, hogy itt vagy a jelenben, mintha álmodtad volna ezt a csodálatos utazást. De tudod, hogy ez nem álom volt. És tudod, hogy minden rendben van. Boldogságot érzel a szívedben. Most mozgasd meg magad, kapcsolódj földanyához, és térj vissza az itt és mostba. Isten hozott közöttünk.